Hát, hogyha nem lenne vírus, akkor nem lenne ennyi az euró. Hát, meg már sok más dolog is. Ja. Kíváncsi vagyok most már, akkor ki fog nyerni a Biden fog nyerni. választásokon. Biden fog nyerni. Már Én 2 is napja azt azt hittem. követem, hogy már mi lesz. Én is. Hát Huawei miatt nem. Fontos híreket, hogy mi van már. A Huawei miatt nem annyira. Nevadában megint kezd elhúzni amúgy a Biden. És hogyha egy államot innen már behúz a 4-ből, akkor vége. Akkor nyert. Hát igen, mert valami 260 Hát most van. 264 és 270 kell a győzelem. Igen. Állam az legalább 6 elektoros. Pont Nevada, ahol vezet, az exactly 6 elektor. Azt néztem, hogy inkább ugye a határ széleken izél. Hát Középen inkább a Trump. Ja. Középen megy a Trump, északon délen. Meg te úgy középen. Bár mondjuk északon azért megy a Biden is rendesen. A csendes óceánon az melyik irányban van nyugatba. Ott is vezet a Biden. Meg az alapító államok nagy többségében is Biden van. Azt vettem inkább észre, hogy a városokban arat a Biden, vidéken meg a Trump. Igen. Már vidéki süttyőparasztok. Most Nevadában elkezdtek számolni a Vegas-i számokat, aztán készült, Nevada meg lesz a Bidennek. Uganak, kér ide egy ADS-t? Hova? Hát ide. Akkor már inkább ide. Oda is kapsz. Jó. Arra is tudunk tenni. Mit hoztam Pulse-t? Ó, jaj, csak egy name force-tanak. It's kinda sad. Én nem húztam semmi. Nekem az volt a 4. Rainforce, amit elhúztam. Lehúgyoztam. Nice entry frag, mit már nem tudom, hogy mi volt, de... Elkezdett lövöldözni, én meg visszalőttem rá. Itt not vannak bad. kint. Esküszöm, hogy ez tök izgé elnökválasztás. Nice. Op 4, last stop standing. Deploying sensor. Nincsen nagyon használható kamera. Itt van nálam a lépcsőn. Hol vannak? Az itt az volt? Ó, nem, bazd meg. Sensor. Elnéztem, baszki. Erre volt, igen. Onnan jött ki. Heartbeat sensor activated. Ilyenkor én miért nem láttam, amit te látsz? Azért, mert én nem láttam semmit ott azért. 4 eliminated. De amúgy se látom. Ja? Nem tudom, hogy miért nem. Nem sem. Jesus. Szára Meg van. megölte. Kaputelefonnal nyomja, tudod. Ja. Jó volt ez a jéger, hogy leúgyoztam csarót. Iku elkezd lőni, aztán ránézek, azt fejbe lőttem. Nesze rohagy meg. Kell azt. Most kódba mentem nagyon amúgy, de hát ugye szerencsére a csapattársaim nem tudják, hogy mit játszanak. Kurva anyját, hogy van Black Ice a Banditre. TK. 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 Jó, ezt is meglátom, hogy bemeri pikkelni az SMG-11-et, én fejbe lövöm. I swear. Én csak magamat.
Bemeri hozni valaki, én félelem. Amúgy csak egy kérdés. Bomb location. Ahol vagyunk? Plan accordingly. Ezt a falat miért húzzuk mindig? It's a good question. Próbáljuk már ki, várjál, vigyázzon. Valaki depth shield? Nincs. Bár mondjuk ide nem is feltétlenül kell shield. Csak, hát igazából azért, mert itt kockázatos srácnál ott az ajtó. Bár, ja ezt így csináltuk múltkor, emlékszel Robert? Veled voltunk? Ide raktunk shieldet, ide. Aha. Ide terveztük, volt itt valami. Ja. Igen. Hát most casual van aztán, nem mondjuk ez alapból csak casual pálya. Hogy itt már van egy gó. Na bazd meg! Nek. Aha. Besznékized, geci. Valaki Someone is droppolni fog. tracking you. Rakta ott fekkel. A bennüknél. Ó, faszom verjen bele, vazd meg. Már Twitch. ti. Felülni. Ugyanára a nök. Hát meghaltunk. Ja. Mondom, kinyitom a hatchet, körbe megyek. Erre ott van a hatchet. Friendly, last operator standing. Akkor akart fellőni. Ez a dogkici Ezt mit csinál? nem az a baj, hanem hogy nem ment segíteni a banditnek. Akkor ott van a diffuser amúgy. Aha. A lokon van. Mit hol vét? Mission failed. All friendlies have been Pid destroyed. csalász. Anyar gyerekdomban. Szumi pacsi! De te legalább találtál embert, ha? Gáz. Gázok vagytok. De eddig ez a második meccsen, az első az egy 5-0-1-es volt, már eddig egy 0-1-es. Hát ilyenkor romlik el mindig, nem? Hát igen. Hát már meggyűjtem csak azért. Hát azért, ja. Azért. Mennyire? Ezért hozok est. Mennyire kell hazamagadni. Megyek hoz, est, aztán minden es. Ah, Visszaraktam 4-3-ba ezt a szutykot, bazdmeg, mert 16-9-ben nem tudok játszani, bazdmeg. csak 16-9-ben tudok. Visszarakom, de Locate a bomb. megint 16-9, de hogy nem fog menni, az biztos. Jó, hát ne ragd vissza, hogyha nem. Sőt, 3-2-be vagyok, bocsánat, nem 4-3-ba, 3-2-be. Jesus fucking Christ. Azt hiszem 90-es a fovom. Ezek lent vannak és van egy valkűr. Csiszka, ketten, hárman lövik a dró, és úgy tudják csak kilőni. Insertion in 10 seconds. Be Ezt advised nem lent drone vannak, located a Robert. bomb. Hát lent, akkor mit keresnek ketten? Hárman ketten voltak vannak. lent. Ja, én kérek elnézést. Located a bomb. Make your way Fake to its infózol itt location. össze-vissza. Nem elég, hogy még lopod a kéjeimet, még fake infózol is. You must recover the diffuser. The diffuser has been recovered. Hát akkor rusholjunk be. S barátunk. Tudod a dolgot. Minden esetre ez jó volt. A Capcom az itt volt. De itt nem tudom, érdemes menni. Megyek hátulra. Hogy is van itt kamera, várjál. A hegy alatt nincs senki. Ott volt a kepken.
Ajtó. Ajaj. Ne gyertek erről, mert alibi itt van. Azt mondja, megértek erre. Reloading! Changing mags. Reload! Tegel az alibi. De! Fú, geci ez a játék, bazd meg, nem hiszem el. Nem hiszi el, nem érti. One op 4 remaining. Csak annyit mondok, hogy a gyerek kinézett és már rögtön lelőtt. Op 4 eliminated. Friendly mission successful. Át. Az előző meccsen volt, az volt villa. 1v1 volt, plantelt a gyerek. Hallottam, volt ilyen 5-6 másodpercet, még simán elengedte volna. Szépen besznékiztem a csávot, épp hogy letette a defut. Ott volt library volt balra az a nagyon common spot. Lerakta a defut asztal mögé. Először lőttem asztal mögé. Ugye nem látszott ki az ember, miközben rakta. Aztán láttam, hogy baszki nincs ott. Előttem balra, a szoba másik felére. Ott se volt. Visszanézek oda, akkor már hirtelen ott volt. Az is ilyen nagyon random pötyögtetős kill volt, de meglett. Lehet, hogy a nomádunk leészelt az előbb. Igen? Need to use your drone to locate a bomb. Azt kérdezte a csapattárs.